következő képsorok a nyugalom megzavarására alkalmas fotókat, videókat is tartalmaznak, és néhányakat érzékenyen érinthetnek. Megtekintése 18 éven aluliaknak nem ajánlott. Sokak szerint a Wendigo egy horroríró, Algernon Blackwood által kitalált lény, azonban nagyon is van valóság alapja. Számos legenda kering titokzatos lényről, ami Amerika északi erdeiben él, főleg Minnesotában. Az évtizedek alatt rengeteg bejelentés érkezett vadászoktól, túrázóktól. Az egyik történet szerint csak akkor lehet látni, ha szemben áll az emberrel, mivel annyira vékony, hogy oldalról szinte észrevehetetlen. Étvágya csillapíthatatlan, az oda tévedő embereket, kivéve ha sikerül elmenekülnie, nyersen, kanibál módjára falja fel. Az eltűnt személyek hozzátartozói, barátai, szomszédai mind úgy vélik, hogy a Wendigo áldozatai lettek. Az amerikai indián legenda szerint a Wendigo egy 15 láb magas szellem. Egykor egy emberi lény volt, aki valamilyen mágia hatására vált szörnyeteggé. Egyik variáció szerint ragyogó szemei, hosszú sárga agyarai vannak hosszú nyálvval. Másik variációban sárga, sápadt, aszott bőr, csapzott hajjal. Rémisztően vékony alakjának az állandó éhség az oka. A tudományos megállapítás szerint a Wendigo egy olyan ember lehetett, aki az erdőben eltévedve, elszigetelve a világtól, kanibállá válik a túlélés érdekében. A tudósok viszont meg vannak győződve arról, hogy a Wendigo csak egy legenda. A telepesek úgy vélték, hogy a halál hírnöke, vagyis ha megjelenik, akkor valaki meghal a közeljövőben. Ezt arra alapozták, hogy minden alkalommal, amikor megjelent, nem sokára meghalt valaki. Ezek a halálesetek észak-minnesotai településen történtek, az 1800-as évektől 1920-as évekig. Az egyik leghíresebb Wendigo vadász, a Creek indián, Jack Fiddler azt állította, hogy 14 lényt ölt meg, és 1907. októberében fiával Joseph-fel megpróbált megölni egy Cree indián nőt, azt állítva, hogy már Wendigo hatalmába került. A két indián bűnösnek vallotta magát, viszont a védelem szerint a nő veszélyes volt, aki több tagot meggyilkolt a Cree törzsből. Való igaz, hogy nem bizonyították még 100%-osan a létezését, viszont a legendák valahogy megszülettek. A Wendigo az indián mitológiában. Az indián törzsek mitológiájában a Wendigo egy rosszindulatú, természetfeletti lény. Általában óriásként írják le, akinek jégből van a szíve. A teste csontvászszerű és deformált, nincsenek ajkai és lábujjai. Az indián mitológia szerint úgy lehet megölni, ha összetörik a szíve. A Wendigo mítosz megismerése felfedezők és misszionáriusok által a 17. században nyúlik vissza. Meglehetősen általánosítva vérfarkasként, ördögként vagy kanibálként írják le. A Wendigóról általában azt feltételezték, hogy egyszer ember volt. Azonban különböző eredetét írják le a mítosz variációiban. Egy vadász Wendigóvá válhat, ha találkozik vele az éjszaka az erdőben, vagy ha valakit alvás közben megszáll a szelleme. Amikor a mítosz emberevő elemét hangsúlyozzák, azt feltételezik, hogy bárki, aki holttesteket eszik éhínségben, végül Wendigóvá válik. Az egyetlen módja, hogy megsemmisítsenek egy Wendigót, az az, hogy meg kell olvasztani a szívét, ami jégből van. Ezt a mítoszt talán elrettentő és figyelmeztető meseként használták olyan északi törzsek, akiknél a tél rettenetesen hosszú volt és keserű. És vadászék gyakran kerültek csapdába hóviharokba, menedék nélkül és időnként saját törzsük tagjait fogyasztották. Az éhezésre való utalás lehet, hogy a Wendigóról úgy tartják, hogy amikor nem állt rendelkezésére emberi hús, akkor mohákat és más rossz ízű ételeket fogyasztott. A testének deformációja összefüggésbe hozható az éhezéssel és a fagyással. Tehát a Wendigo mítosza a tél keménységén, valamint a kannibalizmus tabujaként alapulhatott. A 20. század elején Wendigo gyilkossági kísérletek történtek Kanadában.
Egy antropológus leírta az állítólag klinikai tüneteit, ugyanis azt hitte magáról, hogy Wendigo, a tüneteket pedig Windigo-pszichózisnak nevezte el. Néhány történetben a Wendigo sokáig követi a magányos vándort. Amikor a vándornak gyanússá válik a dolog, és megfordul, a Wendigónak mindig sikerül eltűnnie úgy, hogy elbújik egy fa mögött, és a vándor nem veszi észre. Amikor a követett személy elkezd egy idő után hisztérikussá válni, és futni kezd, ezzel hibát követel. A Wendigo ekkor lecsap. Ha valaki túléli a Wendigo támadását, betegséget kapnak tőle, a Wendigo-lázat. Rémálmok jelentkeznek, és nagy fájdalom a lábaikban. Majd a fertőzött emberek befutnak az erdőbe.